Zsuzsanna mindenki kedvenc termékét fogja most kapni. Gyertek és nézzétek meg velem, ahogy becsomagolok neki egy Stitch Mystery Boxot és egy Mini Mystery Boxot. Az elsőben most mindenki kedvenc terméke van, egy Stitches bögre. Stitches bögrét kb. Minden 10. ember szokott kérni külön is a rendelésébe, úgyhogy ezt nagyon szeretitek, és ebből még több lesz majd a Mystery Boxokba. A következő egy minis kulacs, ez is nagyon szép. Ezeken kívül Zsuzsanna kért még 2 mini glam scoopot, és persze járt neki egy ajándékba is. Nézzük is, hogy ezek mit rejtenek. Az elsőben most képzeljétek egy glam golyó volt, amiben egy ilyen ékszer kombót raktam, fekete karkötőt, fekete fülbevalóval. Aztán került bele még ilyen kis arclemosó szivacs, spirálos hajgumi, egy pár kulcstartó, körömmatrica, kis mini csattok, abból még mini csattok is kerültek bele, aztán sminkszivacs, scrunchie és még rengeteg minden. Ha te is szeretnél egy ilyen csomagot kapni, akkor a glamgolyó.hu-n keresztül tudod megrendelni. A weboldalunkon amúgy legalább 10 féle Stitches bögre van fent, úgyhogy nézelődjetek nyugodtan. Ha pedig valaki szülinapjára vagy névnapjára, vagy esetleg karácsonyra szeretnétek köszönteni, akkor írjátok meg megjegyzésbe, és én az ő nevét rakom a videókba. Remélem tetszett Zsuzsannának a csomagja, nektek pedig a videó. Ha szeretnétek, akkor kövessetek be Instagramon, mert nem sokára lesz ott is egy nyereményjáték. És mivel Instán kevesebben követnek, ott nagyobb lesz az esélye, hogy ti is nyertek. Ha pedig karácsonyi termékeket szeretnétek, akkor már fönn vannak a karácsonyi glamgolyók is. Jó tiktokozást nektek! Sziasztok!